Hát ez lenne itt a mi palántanevelőnk. Itt állítjuk elő saját részre a palántákat, és ez mellett tudunk kinevelni eladásra is. Ez körülbelül a kapacitása a nevelőnek. Ezekben a 10-es kupákban körülbelül 5000 palánta fér el az asztalokon. A fűtés ezekben az asztalokban történik, tehát a víz a fűtőközeg. Hát itt már a saját részre a paradicsom ki van pikírozva, várja majd a helyét. Ez fűtött fóliából lesz kipalántázva. Még azért várunk vele egy kicsit. Hát meg a krumpli is egy kicsit csíráztatásra lett ide kipakolva. Hát ezen az asztalon pedig a saját részre meg eladásra is el van vetve a paprika. Ez is a napokba ki kell, hogy bújjon most már. Ezt én így oldottam meg, hogy a kinti kívülről van egy takarás, egy fóliatakarás, aztán pedig egy olyan 30 cm van a kettő közt, van egy belső is, így elég jó szigetelést tudunk elérni. Megcsíráztatás időben pedig ez a kis, tehát mind a két asztalt lebírom takarni, még plusz ezzel a fóliával. Így hát a meleg az nagyon szépen bent tud maradni, ami csíráztatás időben ugye nagyon fontos. A tüzelés az erről a kazánról megy, tehát innen fűtöm a nevelőt, meg ez mellett egy nagy fóliát, ahova majd a paradicsom megy, meg ez a palánta nevelő mellett van még egy ugyanilyen palánta nevelő, és oda is ugye erről a kazánról megy a fűtés. Innen viszont történik a tápoldatozás, a növények tápoldatozása. Hát az nagyjából így néz ki, meg egy kis elektronika a szellőztetésre, meg ugye a tápoldatozás vezérlésére. Ez pedig egy munkaasztalunk, ugye ezen szoktunk dolgozni, ez egy ilyen lefő nyitható,